Szép napot kívánok mindenkinek, Nick vagyok, és egy új könyvekkel foglalkozó sorozat pilot epizódját látjátok, innen a Radnóti Miklós községi könyvtárból. Mivel szeretnék ezekkel a videókkal minél több emberhez szólni, ezért el fogom látni ezt a sorozatot angol nyelvű felirattal is, de ha a későbbiekben úgy alakulna, hogy esetleg több külföldi nézőm is lenne, akkor ezeket a videókat elkészítem nagyon szívesen angol szinkronnal is. Tudom, hogy manapság a fiatalok körében nem igazán menő az olvasás, ezért ebben a sorozatban olyan könyvekkel szeretnék majd foglalkozni, amelyek minden korosztály figyelmét felkelthetik. Azt hiszem, ennyi is a bőven elég, térjünk a tárgyra. Joe Hill, Szarvak. Első részre való tekintettel próbáltam valami aktuálisat választani, ezért is választottam a Szarvakot, ugyanis már készül a Szarvak film. Bizonyám, a főszerepben Harry Potter Daniel Radcliffe-fel, a rendezői székben pedig azzal az Alexander Ayával, aki a Tükrök, illetve a Sziklák szeme forgatókönyvírója is volt. Na de kanyarodjunk csak szépen vissza a könyvhöz, és először is annak írójához. Neve alapján kevesen gondolnák, de Joe Hill nem más, mint Stephen Kingnek a fia. Számomra egy roppant szimpatikus húzás volt, hogy nem apja a sikereit meglovagolva próbált elismert íróvá válni, hanem álnevet használva. A Szarvak Joe Hill második regénye a Szív alakú doboz után, és azt kell mondanom, hogy szerintem egy igazi remek mű lett. Főhősünk Ignatius Parrish, magyarul Ignácius, akinek barátnőit egy erdőben megerőszakolták és megölték, és a lány Merin halálának az egyéves évfordulóján kilátogatott a gyilkosság helyszínére, ahol eléggé bepiálva lepisál néhány kegytárgyat, és mire magához tér, szarvai nőttek. Ennek köszönhetően főhősünk különböző képességekre tesz szert, és ezek közül is legfontosabb az, hogy egy igazi, élő, kétlábon járó hazugságvizsgálóvá változik. Bárkivel is beszél, az rögtön készítést érez arra, hogy elmondja neki legféltettebb titkait és vágyait, és ezeket az új képességeket kihasználva Ignatius egy nyomozásba kezd, hogy megtudja, ki barátnője gyilkosa. Azt gondolom, már mondanom sem kell, hogy a Szarvak nem egy tündérmese. A nyelvezete meglehetősen trágár, és néhol olyan hasonlatok voltak benne, hogy azt hittem, az agyam ellobom, és ezeknek köszönhetően az összhatás meglehetősen fiatalos. Nem mindenki bírja és szereti az ilyet, de nálam totál betalált vele. Már a Szív alakú dobozban is nagyon szerettem Hillnek a stílusát, de itt a Szarvakban egyenesen beleszerettem. Nem is igazán trágár nyelvezete miatt, hanem azért, amilyen érzéseket kiváltott belőlem ez a könyv. Első regényében ezt még nem éreztem ilyen kiforratnak, de itt, wow! Ott van például az őszinte, tiszta szerelem, amit mindenki érezni akar, de ott van mellett rögtön a hűtlen fél iránti gyűlölet, és az odáig teljesen rendben van, hogy a karakterek éreznek egymás iránt, hát minden könyv lényegében erre épül, de nem tudok még egy olyan könyvet mondani, ahol ezek az érzések ennyire kihatottak volna rám is. Aztán ott vannak bizonyos apró kérdések, amiket felvet az író. Csak egy példa. Szerintem mindenki gondolt már arra, hogy jó lenne tudni, mit gondolnak rólunk, mit beszélnek rólunk a hátunk mögött, és főhősünk megkapja ezt a képességet, de olyan dolgokat is megtud ezáltal, amikre szerintem már kevesen lennénk kíváncsiak. Ez volt az a része a könyvnek, ahol Hill szerintem már kissé túlzásba esett. Egyszerűen minden fő és mellékszereplőnek, és komolyan mindenkinek volt valamilyen perverziója. A Szarvak szerint egyszerűen, aki él és mozog, az kétszínű, és titokban megszeg mindenféle társadalmi normát. És végezetül, amiben Hill a legtöbbet fejlődött a Szív alakú doboz óta, az a történet lezárása. Még első regénye befejezését kissé felépítetlennek éreztem, csak legyen már vége valahogy. Addig a Szarvak befejezése egy remek mű lett. Egyáltalán nem számítottam erre a végkifejletre, de miután a végére értem, csak arra tudtam gondolni, hogy ennek így kell történnie, és tudat alatt végig ezt kívántam Hill hőseinek. Az alma nem esett messze a fájától. Az eddig olvasottak alapján Hillnek minden esélye megvan rá, hogy egy napon olyan sikereket érjen el, mint apja. Köszönöm a figyelmet, ha tetszett a videó, akkor oszd meg és iratkozz fel a csatornámra. Véleményeket és hozzászólásokat várom a videó alatt itt YouTube-on vagy Facebookon. Mick Kramer voltam, remélem még találkozunk. A következő rész tartalmából.